Skacok. Skacok. Skacok, skacok, skacok. Ez lesz az utolsó eventünk, ha nem spawnolnál valami jót szépen középen. Tehát középen lesz valami jó csinálat. Nem nyitom, vagy nem tudom én mi, szkemmelem. Nyitom. Reméljük, hogy most még kitart még a privát szervünk eddig az eventig. Aztán nem jön semmi se, akkor véglegesen befejezem. Úgy van, jól hallottátok. Ha szeretnétek, hogy ne fejezzem be, akkor ebben az hónapban, azaz januárban jöjjön meg az 1000 feliratkozó. Tényleg, én már tényleg abba szeretném hagyni. A barátom elszkemmelt tőlem, hogy ilyen rossz körszedek, de legalább több helyen van. 2, 4, és akkor 17 helyünk van. Úgyhogy a Lucky blokkok elférnek bőven. 3 percig popó. Ja, és az Early Bird-ről összeszűvel kinyitjuk majd az OP lakon. Hú, de izgatott vagyok a szement miatt. Most fog jönni a Duels Machine. Ebből mi bele lehet klónozni magadat? Ezt kipróbálom. Annyira nem, jó nem lehet. Az nem olyan, hogy bele lehet klónozni magad. Mi? Anyát húzz innen. Hülye. Ez olyan hülye. Ez olyan hülye. Megpróbálok. Barom. Ezt fogjuk a polit veregetni itt egész idáig. Van itt. Jó, lépett a pali. Akkor ő is már úgyis 1 perc van. Már még kezdődik, úgyhogy nézzük. Ja, az a baj, igen, most nagyon raggol a telefonom, és gyűjtök a tablet. Úristen, húzz innen. És gyűjtök a tabletre, mielőtt sokkal jobban el kellene futassa a játékot. Szerintem van rá pénzem, úgyhogy én ezt meg is veszem. Azt, hogy csodálkozik az ember, hogy így lessünk lefelé, úristen. És már 15 másodperc múlva mehet is az event. Akkor 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és most. És én már spinálok, és egyet. 15 milliót nyertem, az azért nem ritka. És kezdődik a csodálatos emeltecske. Rögtön ilyen krab tépvel kezdünk. Nem. Köszönöm, van a nubini. Gyorsan menjél már, lakozzam. Van, szépen nubini. Jó. Nem fogok public serverre menni, idióta. A frendeztem. De gyönyörű. Sziasztok! 8-szoros lakon. Mitik, amúgy azért, hogy mindegyikre lesz szerintem. Itt vannak ezek a... Jó, csak ennyi. Anyád. Jöttem úgy ezekre a rázefek. Tehát itt nem bánnám, hogy nem
Mennek ráfaktak. Úgy látszik nem. Szerintem akkor megvehetnénk. Gyere, azt mondjuk. Ezt is. Hát nem jönnek az effektek egyszerűen, hallod? Ennyi. Gyere, azt mondja, még robbants ide egy jó nagy effektet, és ezt kapja meg az összes effektet már egyből. Hát megkapott ez egyet. Most elrakadtam néhány cuccot. Haló? Dammit. Nem lehet, hogy ki fog majd egyszer dobni a szerve, de nem baj. Vagy hát baj, illetve, de... Na. Szia, fontosokat teszük be. Most mi jöhetnek legéblokkok, vagy ilyesmi. Tehát én nem bánnám. Tehát... Megyünk a fel is már... Ej, bro. Jó, bro. Lucky. Jó, tekosra. Jó. Az OP. Az ötig jó. Jaj. Bizonyosatok le vagy valami? Vegyem meg most. Vegyem meg most. Jaj. Jó. Ez mi? Ja, tűz. Nem tudom, hogy ilyen Lucky blokkot ki kellene nyitni. Csak a hely miatt. Oszta. Jó. Az szép, hogy elértem. Az mennyi effektet kapott? Jó van, szerintem kezdjük el nyitogatni, mert a helyünk addigra betelik. Nézd meg! Alsó szint betelve. Úgyhogy az simákat, az adminokat kinyitom. Szóval mindig ilyen nubok jön. Még van box. Anyád, akkor el kellene adni. De anyád, ne, kegyél már fel, ráka már megint adni. Ráka a legrosszabb. Hol előtt alkalmad, de ne zavarjon. Menjünk a Lucky blokkokért. No, ez már meg. Los Lucky Blocks. Mit nyitottunk ki esetleg? Semmit. Jó, menjünk be. Anyád, ez még mindig nem lett kiavítva. Legyen már 12-es lakember. 12-es lakkod nyomosod. Akkor nyitom ki az összeset. 12-esnél. Ilyen szép Lucky blokkok vannak. Egy hely van alul, de nem baj, mert még fent még csomó hely maradt. Egy hely. 2, 3, 4, 5, 6. 6 helyünk van. Ó, guys, spawnotot. OG-kat, igen. Vagy secreteket, vagy valami jókat. Cursed fishing. Wow, jó. Ez már nagyon rég volt, úgyhogy megveszek a legjobbakat. Aztán nagyon jó pénzedjük. Fiacsám, az nem lett jó, de van. Nem lehet jó. De halló. Jó, végre valami.
Az igen karaboli mellette. Anyád. Adlak. Jó, legyen. Bur papa bim traja tra. Az igen jó lesz. Orcalero Hát orcale. nem lett jó. És lesz jó. Lakont dobhatna. Nem akarja, addig horgászunk továbbra is. Ezer évet követ valami természetesen. És így se adja be a jót. Trippi troppi troppo forza. Szerintem én többet nem horgászok. Jaj. Gyere, Trippi. Ezt nem fogok horgászni picit. Jöttnek az OG-k, jöhetnek. De nem ez az avocadini, antilupini, meg a cream cheese. A glorbo se. Ezt nem kell nekem, ez undorító, tehát fúj. Tehát fúj. És az ezt még nem hiszem. Most ezt a csomagol. Valamit ti. De. Nemrég volt. Ja, és semmi. Van borolló. Hát. Valami jót bedobjál már. Nem fog semmi sem bedobni középen. Oké. Köszönöm szépen, hogy gondoskodtál rólam. Hallod, azt hittem, hogy rossz lesz. Jó, vamos, tesó. Mamma. Jöhet a szikret is. Hotspot. Nem tudom, hogy mihez fogok elkezdeni. Hát jobban mit csinálok vele. Nem jönnek. Inkább középen kellene leszpónolni, de nem baj. Mindent eladok. Ezek van bénak. Téged csak kellett látni. Az jobbokat nem akarsz adni? De nem ad jókat. Személy, ha azt akarod, hogy így tovább játszok, akkor be kell adni valami jót középen. Szóval tényleg nem fogok játszani többet. Szóval segítek a barátaimnak, hogy ilyesmiért. Na hol? Itt figyelm, hogy na jó van, azért már gondolt kicsit, aztán mi kell. Jó, még fog tartani a láb. Nincs pillanata. Akkor kezdjön a Lucky Block parádé, csak akkor... Az igen! Akkor gyorsan meg kell majd venni őket. 1 percünk van. Talán addig még kibírja az. Jó! Nem fogom csak jönni. Jöhet effekt. Erre jöhet effekt. Erre jöhet effekt. Orra is jöhet effekt. Hülye. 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 Hol vagy? Hol?
Anyád. Anyád, miket kaptatok? Eltűnt, hogy igategesítettek. Ha rakot látok közelni, akkor ezt lépünk. Az blokkokat. Jó, megnézzem meg. Milyen? Mi van? Lucky block. Mi van? Lucky block. Los lucky blocks. Los lucky blocks. Hát akkor ezt még gyors kinyithatnánk. Nem lenne probléma, mert közben feltettem, hogy luck. Az már egyből le fog járni. Azt kell nyis ki. Anyád! Anyád. Fú. Ember. 20 próbálja fent leszpónolva. Talán egyelőre nem. Ezt most egyelőre nem tudtad. De valahogy ez jó is volt ez az... Alessio az lehetett volna jó is. Nem hiszem el. Csak ennyit sikerült megcsinálnod. Spawnolj már mindenhol. Ezzel most nagyon durva amúgy. Jó sokat spawnol most. Skibidi-ből spawnoltassál. Jaj, nekem. Jó lesz most ilyen. 50 milliót már leszpónolt, hát nem nálam. Úgy az is ott jó barátaim, rakisok. Hú, emberek! Jön a személy. És az első brilliant, ami ide fog jönni, az kapja az effekteket. Generating AI. 1 millió effekt, 10-szeres le. Na, ezt kapja esetleg az effekteket. Are you okay? Are you okay? Ó, leerül, kapja. Szászká Lagrande. Ó, az lehet, hogy én nem vagyok. Nem fog ezt fogadni. Na, fisz, hogy nem hozzám spawnra a Rainbow. Vagy milyen Rainbow? Gara. A Lagrande. De ember! Ezt nem beszélni, én leszpawnolt, van olyan érzésem. Nem! Szászká Grande leszpónolt. Nálam nem spawnolt le. 5000 nem? Igen, azt azért adhatnád. 5000 gramot azt beadhatnám. Ez még nagyon izgalmas, csak nem szerzek semmit sem, persze. Nem szok benne a lakkok között. Giraffa celeste. Nem lesz semmilyen Lucky Record, mert én nem szeretsz fordul, semmit sem megfelel. Hát nem, egyáltalán nincs karom.
200k. 200k. Kétszázká. 500 dragon csak. Ember. Én soha nem leszek közöttük benne. Addig horgászok. What? Az újból 200... Tototosahur. Ember. Hú, ez egy... Tototosahur azért jött. Ja. Anyád. De anyád, hogy nem tud. Tototosahur kapja meg. Nem tudom, de hogyha lenne még fűz, akkor izé, befűzöm. Ez nem köszön. Még valami izé. Legyen még izé, nem tudom. Kapat. Például please, ami ketupat kép. Mulla on egy ketupat kepat. Ketupat kepat azért sokkal ritkább. Ez nem jó. Ja, 200k Sixon, az lehet, igen. Itt van ketupat. Milyen ketupat kepat, idióta. Sixonben már legyek már benne. Nem. Opa se! Azért most már nagyon rossz nagyon rossz vagyok lágba. Akkor lehet, hogy nem lesz már több Steel Brainrot, úgyhogy ez meg fog történni szerintem egyből. Személy, ez van a matánaból. Capitano Mobi. Juhu! Capitano Mobiból legyen szinten 5000. Lucky block. No. Los lucky blocks. Közben jönnek a Lucky blokkok, úgyhogy ez csak jó. 5000 azért jó lenne. Tehát hogy nem maradjunk a Lucky blokkokról. Lucky block. Ez a Capitano Mobi. Ohó! Lucky block. Ezek viszont most nem jönnek. Azt itt jönnek Lucky Blocks, hát. Köszönjük megvenni. Lucky block. Első. Egy második is itt van. Lucky blocks. Illetve egy harmadik is Los itt lucky van. blocks. Meg a következő atakokat. Los lucky blocks. Lucky block. Lucky block. Los lucky blocks. Lucky block. Lucky block. Los lucky blocks. Lucky block. Szerintem elkezdhetjük nyitogatni amúgy, mert beteg a hely. Jó, nyissuk ki. Első. Második. Jó. Ballerino Lolo.
Baranyilaló. De rég láttam már amúgy baranyilalót. De... Nagyon rég láttam amúgy balerina lólót, az egy kellemezből, nem tudom. Hogy ki. És most lehet, hogy valamit lesz valami jó. Nem tudom, de egyelőre mindet el kell adni, mert olyan béna. Ja, balerina lóló, mint téged is adatok, már nem kell lesz. Nézzük. Los Tortus nem rossz. De nem is jó. Fent is van, fogadjunk. Tegybe se jött, jó? Jó. Jó. Na jó van, ez OP. 27 millió termelős quesadillas. Na az igen. Oké. Nem rossz. Még egy ilyen jót nyitunk, akkor még lehet, hogy maradok. Elkezdem, ezt még mondom. Aztán. Nem. Nem lehet ez. Nem lehet ez. Megy az álladéknak kafén. Anyád. Jó, van. És az skibidi? Ja. 50 skibidi. 50 skibidi. Oh my god. Oh. De megint elmegy a net. Ne használják már a családomon, nem tudom. Szedd fel a netet, szedd fel. Szedd már fel. Ne. Jó. Net megint. Jó, jobb leszpolnod. Anyád. Anyád, nem már, és nem tudom megvenni a jobb. Mert ez a net mindig elmegy. Mi van az internettel? Rohadszar. Annyit meg tudok mondani. Mi van? Hát az már 1000 éve szerintem elvan, de jó van. Senyi volt a lak. Nem kell úgy igazából nincs semmit, mert ez már 1000 éve itt van. És ide beülök. Most már jó van, hozzánk akkor. Kikérte a cuccokat. Ez fúj. Ez ott van. Értem, nem arra Lucky Block vagy. Nem, hát. Még mi menteti meg azt az event? Hogy mondja? Nyolcad. Mi van? Az igen. Priátorok már jöttek. Hmm. 5K itt a spawnet. Ha! Mondjuk az nem kell semmilyen sem. Az jó lenne, szerintem Metszének lesz spawnolt. Ez durva event, ezt meg kell hozni. A
Azt meg kell hagyni, hogy ez az event eddig durva. Csak még durvább lenne, ha ha valami leszpónolna már középről. Ó, curse spin. Köszönöm szépen. Hát ott mint egy secret lucky block volt, és a secret lucky block volt. Legalább ezt akkor maradok. Anya, de rá. Mi az a csomó 1,5 millió? Na, gyere ide vissza. Nyugat a fishing road. Akkor megint horgászhatunk. Én sem fogok semmi se respinálni. Hát is nem. Anya, de miért mindig ilyen rosszakat húzol? Azt mondtam, mindenkibe. És adom. Squala nana. Grancello Wow. scrivere. Wow. Hey yo, bro. Tentacolo tecnico. Pénzem ember. Szívem. Belula beluga. Hát nem nálam. Gatya van. Anyád! Mik ezek a rosszak már, bro? Hell no. Hogy végig Lucky Box, akkor lehet, hogy nem kellene ezeket megvenni. Skibidi Lucky Blockok. Akkor azt már nyomatott is ide. Kezdődjön a Lucky Block parádé. Jó, vamos, már jönnek is. Nem tudom, talán lesz elég beszedni az összeset. 3 út van, tehát ha valami kapsz skibidi effekteset, és valami nyújt kiítunk, akkor az már nagyon is meglepi. Azt hittem jó lenne, ha kimennénk. És jó lenne, ha még pont Lucky Blockok közepette nem menne el onnan. Könyörgöm, már menjél ki! Na, hol tartunk? Itt, jó. Az nagyon féle. Azt kapja már a skibidi effektet. Valami. Nem kaptak a skibitiket. Vagy. Meg. Vagy. És ő. Los Lucky Blocks. Lucky Block. What? Lucky Block. Kérlek. Skibidi effektek nem fogunk lenni. Los Lucky Lucky Blocks. blokkokra soha az életben nem. Lucky Block. Tehát így hell nem. Lucky Block. Mindjárt mondjuk a skibidi effekt. És Lucky blokkokra egyáltalán nem ment. Skibidi effekt. Persze másokra meg már nem is fel az effektek. Csak ezekre nem. Lucky Block. Mi van? Lucky Block. Eszok leszpónul. Léci. Kell. Az most tényleg legyen az enyém. Kérlek. Léci, most komolyan. Akarok szívüket? Hát nagyon nem egyik se. Szerintem nem lesz a szoknálom. Nem lesz. Mennyire, hogy nem lesz. Még ez egy esélyes meg. Hát. Nem, a szoknám nem fog jönni.
Pedig 100 k-os az nagyon jó. Nagyon 100 k-osok. Szerintem Bence meg mindent megkap. Na, ha bedobná... Azt akartam. Lakkot akartam volna, és már egyből bedobja, érted? Akkor nyissunk ebből például jót. Abban 8-ot, akkor már megoldjuk a véget, akkor folytatom szépen, tehát ilyesmik. Elsőként nem rossz. Elsőre így nem rossz. De jobb. Oh. Pillanatra szittem. Tehát te fúj vagy. De te is fúj vagy. És még te is fúj vagy. Hogy tudja békni. Én nem kaptam egy Capitano multifilmet se. Ennyi az event. Istenem, nem hiszem el. Na jó, van, nyissuk ki. Ezt bedob... Ezt borítoztak, akkor menekült személy. De úgy vélik, nem fog menekülni. Akkor azt jövőt. Ez a nem néz ki, hogy befejeződik. Van még egy utolsó esély. Ha itt lesz volna valami, akkor ő megúszta ezt. Ó, jó. Ember, ha Rainbow vagy és kapsz effekteket, akkor már... Akkor én leszel. Elméletileg, akkor még ring... Nem ring buszom, de... Hát lekkarácsom. Jó, ott van. Jó. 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 Elvegyem a kukarácsot, szerintem megveszem. Miért csak én veszem? Először tábati felé. Mi volt ez? Nem tudom, hogy nagyon nézgetett. Hát semmi. Aztán, jó. Nem, csak. Mindig ilyen főkig fog lejönni. Akkor ezt megkapjuk. Anyád. A bronzot tudjunk. Mit mondtál? Ja. Tízes lak van, még van esély. Amíg tart a tízes lak, addig még van esély. Bármire. Van esélye, hogy jó lesz volna. Van esély. Azt mondom, hogy jó speedball is. Egyébként ami jó, az a lakukarácsa, 6 egész... Nem tudom meg. Vegyed már el. 6,1 millió termel. Jó, az azt jobban termel. Ember. Ez 6-1-es. Ez 6-6-os. Mi azok az effektek? Még sősztok termel. Ez még a kövi eventben eldöntető. Ez még nem tudom, nem vagyok benne biztos. Ez a Los Quesadillas jó nyitás. Ez jó nyitás. Los Quesadillas. Ez a lakukarácsa is az oké. Tototasaur is jó. Los Totot is jó, és Hotspot is jó. Na minden eltűnik. A PC esélye 20 másodpercnyi esélye, ami jóra. De szerintem nem. Ennyi lett volna.
Ez nem fogja bedobni. Szerintem ennyi ezt az event. Skibidi-Doubles. Ja. Ennyi ez az event. Bedobni. És csak Salamino. Giraffa celestre. Giraffa ezt nem kell senkinek se. És nem jön semmi. Ha a kövi eventem, hogy akkor tudsz egyáltalán fel tudok rálépni, hogy lesz olyan, mint egy Los Quesadillas, például, amit most szereztem, akkor folytatom. De ez most ilyen nagyon feles, szerezek jót vagy sem. Ez ilyen nagyon feles. Guys, hát még... hát ennyi volt szerintem az event amúgy. Tehát akkor... mit is kell ilyenkor csinálni? Ja, megvan már. Nem van frisbee amúgy. De ennyire nincsen. Mindegy. Akkor köszi szépen, hogy megnézted ezt a videót. Tetszett a videó, akkor csapás mindenképpen lájkot. Akkor fogok megint eventezni. Összegyűlik erre a videóra a 10 like. És a 100 megtekintés, akkor meg lesz. Sziasztok!